A hepatitis a máj heveny vagy idülgyulladásos megbetegedése, melyet elsősorban különböző vírusfertőzések okoznak. A jelenleg ismert hepatitis vírusokat A-tól G-ig jelzik, a legismertebbek és gyakoribbak az A, B és C jellel ellátottak. Utóbbi az egyik leggyakoribb halálok a világon, évente közel 1,5 millió áldozata van. Ezért ezt a típust egyre gyakrabban szűrik. Ennek azért van jelentősége, mert a hepatitis C vírus okozta májgyulladás, az eléggé alattomos, nagyon későn a tünetet, amikor már nagyon nem sok mindent lehet egy tönkrement májjal tenni, viszont nagyon jó kezelési lehetőség van rá, hogyha időben elkapják ezt a betegséget, akkor nagyon jól lehet kezelni, szinte a teljes gyógyulásig, viszont ez csak akkor lehetséges időben, hogyha szűrővizsgálat történik, ami nagyon helyes, hiszen minden betegségnek az elsődleges kezelési módja a megelőzés. Megelőzésre pedig csak akkor van lehetőség, hogyha a szűrés megtörténik tünetmentes egyénekben is. A fokozott kockázattal járó műtéti beavatkozást végző szakemberek körében 5 évente, a többi egészségügyi dolgozó esetében 10 évente kell szűrővizsgálatot végezni. Erre tavaly 400, idén már 600 millió forint áll rendelkezésre. Az Egészségügyi Világszervezet céljaival összhangban Magyarországon is kiemelten kezelik a hepatitis felszámolását. Védőoltás az A és a B vírus ellen van. Utóbbi hazánkban 1999 óta kötelező a Nemzeti Immunizációs Program részeként. A vakcinát az általános iskola 7. osztályában adják be. A hepatitis A hányással, hasmenéssel, sárgassággal jár és rossz higiéniai körülmények között terjed. Időnként idehaza is kialakulnak gócpontok. Ez ellen aktív vagy passzív védőoltással lehet védekezni. Az aktív védőoltást akkor szoktuk javasolni a betegeknek, hogyha olyan területre megy, ahol ez egy gyakori megbetegedés. Általában a Törökország belső területei, észak-afrikai területek, ázsiai területek, de az, hogy mikor is kit kell oltani a hepatitis A ellen, az mindig megtalálható a nemzetközi oltóhelynek a weboldalán, úgyhogy pontos irányelvek vannak arról, hogy ki milyen országba utazik, oda milyen oltások a kötelezőek vagy az ajánlottak. Az Eurostat friss jelentése szerint csak 3 ország van Európában, ahol többen halnak meg hepatitis miatt, mint nálunk. A Dél-Dunántúl ráadásul a kontinens 25 legrosszabb helyzetű régiója között van az ilyen halálesetek arányában. Ijesztő szám, hogy 1 millió magyar közül 15 hal meg ezen betegség miatt.